Viki! Jump, Alida, jump! Yeah! Csodádás kupka! Nyits! Very good, Alida. Ügyes vagy. Whoa! Szia, Viki! Igen? Ő most megszervezi, hogy kibe járt rá. Bye bye! Szia! Jump! Oh! Hoppa! Viki, ne húzz ki! Vagy benn vagy kint vagy. Alida, Ha jump! benn vagy, akkor ugráljál, vagy gyere ki. Szia! Na, we find the ball. Jumping, Viki! Ugrálj! Úgy ügyes vagy, Alida! Nagyon jó! Oh! Jó! Szerintem jó. Halló? Bocsánat. Oh, it's okay.